megy előre, vagy sikerül, vagy nem. És ott probléma lehet, és ezért nem szabad vinni, tehát ezért szülnek a lők gyereket, mert hogy a pasiba gebasz lehet a Winchesterbe, és az már ne szaporodjon, bazd meg. De arra nem gondoltál, hogy egy férfi is kell egy... De az már jó. Tehát egy nő tudja, hogy most jó az a Winchester, vagy nem. De most a Winchesterre egy fágat is beszélhetnénk róla, vagy nem tudom. De azon van valami ortonantivírus? Nincs, bazzeg, a Winchester egy metaforikus gondolat. Hogy így kiszűrje a rossz férfiakat? Nem, a Winchester az egy metaforikus gondolat arra, amit nem tudok megfogalmazni. Nagyon jól megfogalmaztad. Komolyan, én is tudtam volna jobban. Ezt már ne kezdjük el előről. Köszönjük! A domináns, magas, vezetőbeosztású férfi lesz. Elvezettem a fonalat. Nem, mondd még egyszer magas, mert nem teljesen értem. Na, hogy hol tehát két Winchester? Domináns a nő, azaz 2 Winchester. Tudom, hogy kamerádról, de leszarom. Persze, hát nem titok. 2 Winchester, és az egyikről a másikra átmásolja magát, és biztonsági másolat van. A nő. Nem lehet gáz. Ja. A gáz. Nem gáz, nem baj, nem lehet. A biztonsági másolat. A nő maga a biztonsági másolat. És a pasi... A nő a biztonsági másolat a pasiról? Úgy van, hogy ha születsz, az meg 70% az esélye, hogyha pasid van, meghalsz. Nem, ha... Egyébként nem. Nem, hát ha lány, akkor mit tudom, jobban megmarad. És ezt tudtátok, hogy mindenki lánynak indul egyébként. Igen. Csak pasik lesznek belőle, de azok megpusztul neked nem jó nagy része. De akkor még nem lány, bazd meg, csak egy izé. De mindenki lánynak indul, tehát neked is van petefészked, bazd meg. Csak valami Harrison, vagy valami ilyesmi kor, hogyha megmarad. De egyébként többnyire felszívódik a petefészked, hogyha pasi vagy. Többnyire? Hát van akinek nem, és ennek na, nem. mit akarsz nekünk mondani, Magos? Maradjunk a Winchestereknél. Ez üdes van. Na. Nem fújtad magad elég. De már elmondtam egyszer, tehát egy Winchester az a pasi Winchester, és ott már nincs appellát, ott nincs biztonsági másolat, ilyen passágot. Ott ha elbaszódik, akkor mehet a kukába. De ha jó, akkor kurva jó. Tehát egy pasi... Ebből holnap mi lesz, bazd meg? Na, család. De Magas, miért nem akarod? Önuralmat gyakorolni, és nem. Ez amúgy nekem... Most önuralmat gyakorlok, mert kb. Messzelenül fürödnék itt a tóba, vagy mi ez. És mégse teszem. Tehát... Csak pasi Winchesterről uralmat. prédikálsz. Teljesen jó. Majd józanul elolvassátok ti is. A Winchesterekről? Winchester. Ami az evolúció lényege. Itt van a könyvben, de nem tudom előkeresni a halott ötlet. Jól van. Jó, most már úgy vége, vagy nem tudom.